Sziasztok, Camilla admin vagyok már. Harmadszor veszem fel ezt a videót, ezt nem fogom. Na, most azért vagyok itt. Azért csináltam ezt a videót, mert technikai problémáink vannak, hogy most én belépek itt az oldalba. És akkor, Ritka gyors. Na hoppá, most nem hagyta ki. Mert eddig azt kihozta ilyen, hogy 30 napunk van, tiltanak, és nem tudunk, ezt fixem, és hogy nem tudok se jelölni, se lájkolni, se kommentezni, és főleg sem válaszolni az üzeneteitekre. Kifejezem. És akkor ilyenkor ide kiírtam, megnyitottam. Ilyenkor ide, hová? Ide ki van írva, hogy feszítését nem tudok se beszélgetni, se lájkolni, se jelölni, semmit. És azért vannak ilyen valakik, ez a Varga Félvis rám írt, hogy például itt van, nem olyan rég, amikor csináltam az első videót, akkor hogy háj. Na, és nem tudok ilyenkor visszaírni. Mert a lustaság fáj, és nem olvastok, ezért rakom ki a videót. Ez is. Pepe, nem tudom ki a nevét. A lustaság fáj, és nem tudtok ilyenkor olvasni, mert ide van kiírva. Ez angolul van, spanyolul meg, nem, magyarul van, spanyolul meg angolul, itt van, magyarul, spanyolul, angolul, ez is talán magyar, vagy angol, nem magyar, angol is ide van kiírva, és nem olvas, nem. Fáj egy lustaság. Ez a Varga Félvis, és ezt nem olvasta el, nem néz rá az oldalra, nem, és ilyenkor én nem tudok senkinek se írni, se semmit. Ennyi. Nem tudok visszaírni. És ilyenkor is neki kell írni a falra, ahogy meg kell benne jelölni, meglátja, és utána le kell csetelni. És nem akarok így csetelni. Így nem, ez így nem állapot. Hát, hogyha megnézitek, akkor megnézitek, hogyha nem, akkor ez van, akkor nem írok vissza. Ja, még az van, hogy volt ilyen, hogy beszéltem egy lánnyal, Henriette Geyer, azt hiszem, és akkor beszélgettünk, és megkérdezte, hogy van-e admin felvétel. Erre Nati admin azt írta, hogy már megtaláltuk az admint. Ezt, hogy tisztázzuk. Ilyenkor nem volt admin felvétel. Nati admin csak kedves akart lenni, mert nincsen szükségünk adminokra, egyre sem. Már így is vagyunk. Én vagyok Camilla admin, Nati admin, meg Leon admin. Meg vagyunk hárman gyökéletesen. Van 379 ismerősünk, vagy egy hetet csináltuk az oldalt, körülbelül, vagy egy hetesen, és nincsen szükségünk emberekre. Meg vagyunk így. Igen, Henriette Geyernek ide. Meg vagyunk így. Itt teljes mértékben meg vagyunk, majd tudom, hogyha lesz admin felvétel. És ezzel Nati admin nem megsérteni akart, hanem segíteni akart, vagy nem akart megsérteni éppen az, hogy most mondjuk azt, hogy bocs nem szeretnék, hogy bocs nem. De hogyha azt mondjuk, hogy bocs nem, akkor meg fogsz rá sértődni, és azt fogod kérdezni, hogy mikor lesz admin felvétel. Akarnak még egy jó páran, akiket írják. És ez így nem. Nincs admin felvétel. Nincs. Ja, mert még van ilyen, hogy rám írtak ilyenek, hogy nincs van például a Varga Félvis, hi, real or Violetta. Egyet magyar vagyok, szerintem ez a lány is magyar. Én magyar vagyok, ide van írva Violetta Hu, azaz Hungary. Tudtak angolul szerintem, és ezt biztos, hogy tudjátok, itt van, nem az igazi. Nem. No. Itt is itt van, hogy nem vagyok az igazi. Ez én nevem Camilla-nek Esztergomidia, hogyha érdekel, tudnak meg Csiszári, tehát most elmondhatok így privátba, aki megnézi a videót. Szóval, ez nem az igazi. Én ezt nem fogom nektek megmondani többször, ide ki van írva, ha érdekel, olvassatok el, ha nem. És ilyenek, hogy hol lakok, ilyenek, hogy melyik utcában lakok, hogy melyik suliba járok, hogy hol, ilyeneket nem. Ezeket nem fogom megmondani. Egyet nem szeretném, hogyha megnyomoznátok. 2. Szerintem semmi közetek nincsen hozzá. Azért jelöltél be, mert szeretél a Violettát. Hát szereted. Igen, nem azért, hogy érdekel a nevem.
Ja, itt még volt egy jó kis barátunk. Mindjárt mutatok nektek. Le is tiltottam. Nem tudom. Hogy ez a Otto nagy. Ez. Illetve nem tudja ki az a via. Ha ilyeneket ír. Majd meg fogja nézni a videót, hogyha megnézi, és akkor majd rájön. Ilyen olyanokat nem tudja mi az a violetka. A mielőtt ismertem mit violetka. Szeretném. Fent egy társkereső oldal a Facebook. És én nem mondtam meg neki a nevemet. És én nem mondtam meg. És ebbe elkezdett feldühöngeni. És akkor ilyeneket ír, hogy akkor bocs, de inkább nem nyallak ki. Már szépen mondva. Ilyeneket ír nekem, és ezért le is tiltottam, meg lehet, hogy szólni fogok ilyen internetrendőrségnek. Mert ez nem normális, és az, hogy rám, megmondom neki először szépen, hogy hagyjál már légy szíves békén. Mert nem fogom megmondani. És utána rám ír, hogy gyere felé meg fogod mondani. Nem fogom megmondani, nekem ez nem kötelességem, rajongói oldal, szerintem. És szerintem ennyit akartam. Majd, ha megnézitek, akkor nyugodtan írjatok kommentet, ne haragudjatok, hogyha nem fogok visszaérni, mert le vagyok tiltva. Hát szerintem ennyit akkor. Camilla adnék ki fel.